Hiszti, Manó! Volt egyszer egy Zsófi nevű kislány. Nagyon szeretett hisztizni. Mindenre azt mondta, hogy nem akarom, nem akarom, nem akarom. És még kiabált is hozzá. Ha anyu enni hívta, már visított is. Nem akarok enni, hintázni akarok. Ha anyu öltöztette, Zsófi ráncigálta közben a ruháját. Nem kell a piros szoknya, kéket akarok. Nem kell a sárga pulcsi. Rózsaszint akarok. A játszótérről sem akart hazajönni. Olyan hangosan sírt, hogy megijedtek a madarak az ágon. Én még homokozni akarok. Nem megyek haza. De Zsófikám, késő van. El kell indulnunk. Ilyenkor Zsófi lefeküdt a földre, és azt mondta. Nem működnek a lábacskáim. Nem tudok hazamenni. Szegény anyu cipelhette őt hazáig. Egyik nap Zsófi éppen a reggelinél hisztizett. Nem akarom meginni a kakaót, nem akarom megenni a kiflit. És ekkor a háta mögül nevetést hallott. Ki nevet? Fordult hátra Zsófi, de nem látott senkit. Visszafordult az asztalhoz, de akkor megint meghallotta a vékony hangocskát. Nedd meg a reggelit! Zsófi megint hátra nézett. Ki beszél itt? A vékony hangocska azt mondta. Hát én, itt ülök a szekrény tetején. Zsófi felnézett, és egy kis manót látott. Sejem bugyogóban, sárga csengettyű sapkában üldögélt, és lóbálta a lábát. Ki vagy te? Csodálkozott Zsófi. Én vagyok Hiszti Manó. Minden hisztis gyerek a barátom! Zsófinak nem tetszett Hiszti Manó, és az sem tetszett, hogy a Manó kinevette őt. Visszafordult az asztalhoz, és kezébe vette a kifliét. Dobd le a földre! Súgta neki Hiszti Manó. Nem dobom, mondta Zsófi. Akkor öntsd ki a kakaódat a terítőre, de... javasolta Hiszti Manó. Hagyjál békén! Szólt hátra Zsófi, és csak azért is megitta a kakaóját. Amikor indultak a játszótérre, Zsófi hisztizni kezdett. Akarom felvenni a szandálomat! Gumicsizmát akarok! De Zsófikám, hát meleg van kint, mondta a mamája. Nem kell a szandál! Visított Zsófi, de ekkor meghallotta Hiszti Manó nevetését. Apu kabát zsebéből kukucskált ki, és integetett Zsófinak. Hogy integetett? Jól csinálod, kis barátom! Jó, ne hagyd abba! Ne hagyd, hogy anyukád rád adja a szandált! Nem is vagyok a barátod, mondta Zsófi. Menj innen! Nekem minden hisztis gyerek a barátom! Nevetett Hiszti Manó. Zsófi megharagudott, és kezébe vette a szandált. Ezt most felveszem! A játszótéren nagyot játszottak a gyerekek. Amikor indulni kellett hazafelé, Zsófi megint le akart feküdni a földre, hogy anyu cipelje őt haza.
De akkor a faágán meglátta Hisztimanót. Alig várta, hogy Zsófi megint hisztizni kezdjen. Zsófi felállt a földről, és megfogta anyu kezét. Ma működnek a lábacskáim. Én is tudok gyalogolni. Ahogy felnézett a fára, látta, hogy Hisztimanó bizony nagyon mérges. Ebéd után Hisztimanó beült Zsófi szobájába. Nyáron, Zsófi, gyere, gyere, hisztizz egy nagyot! Ahó! De Zsófi magához ölelte a maciát, és álomba merült. Délután nem hisztizett, játék közben sem hisztizett, mert látta, hogy Hisztimanó ott ül a függöny rojtján. Amikor elérkezett a rendrakás ideje, Zsófi szépen pakolni kezdett. Ebből elég volt! Toppantott mérgesen Hisztimanó. Ne rakj rendet, azt akarom, hogy hisztiz! Nem hisztizek, mondta Zsófi. Hello. És menj ki a szobámból! Hisztit akarok! Hisztit akarok! Hisztit akarok! Toporzékolt Hisztimanó, és egészen vörös lett az arca a bömböléstől. Zsófi nevetett. Egy hajó. Zsófi nevetett. Milyen buta manó vagy te? Erre aztán az olyan mérges lett. Olyan mérges lett Hisztimanó, hogy haragjában földhöz vágta a csengettyűs sipkáját. Nevetett Zsófi. Ha látnád, milyen csúnya vagy, ha hisztizel. Erre aztán Hisztimanó visított egyet. És úgy eltűnt, mintha ott sem lett volna. Zsófi még mindig nevetett. Milyen hisztis ez a manó. Biztos mindenki nevet rajta. Én nem akarok rá hasonlítani. És Zsófia soha többé nem hisztizett, mert nem szerette volna, hogy visszajöjjön Hisztimanó, és újra kinevesse őt.